Isten átformál. Ezt a videót azok számára készítem el, akik megkapták Istentől a megtérésre vonatkozó ajándékot, és átadták az életüket az Úr Jézus Krisztusnak, befogadták a lelkükbe Isten szent lelkét, és megkérték, hogy a mennybe kerüljenek. Ezek az emberek folyamatosan átformálódnak Isten által. Nem egyik pillanatról a másik pillanatra történik ez, hanem ez úgy hónapok vagy akár évek alatt folyamatosan megy végbe. És azok az átformálódások, amelyek eddig az én életemben lezajlottak, Isten által, az ő akarata által, amihez én alázatosan meghajtottam a fejemet, és átadtam magam ő neki, és legyen meg minden az ő akarata szerint, mert az ő akarat lehető legtökéletesebb az én életemben és minden ember életébe. Csak hát ugye van egy szabad akaratunk, hogy engedelmeskedünk az Úrnak, vagy nem, sajnos sokszor nem, de előbb vagy utóbb mindig kiderül, hogy mindig az a lehető leghelyesebb és legtökéletesebb, amit az Úr akar nekünk. Tehát akik engedelmeskednek az ő akaratának, és átadták az életüket, azok már újjászülettek, feltámadtak lelkileg, és szó szerint emberek, régiek elmúltak, és ímé újjá lett minden. És ezek az emberek, köztük én is olyan átformálódáson mentem keresztül, amelyet most szeretnék megosztani mindenkivel, és ezáltal mindenkivel közölni azt, hogy mire számíthat akkor abban az esetben, hogyha átadja az életét az Úr Jézus Krisztusnak, és megkapja a megtérés ajándékát. Tehát először is, ami nekem nagyon furcsa volt, mai napig is nagyon furcsa, ez egy olyan érzés, hogy gyakorlatilag alig érzem a testemet. Tehát nem érzem a testem. Mivel már lelki ember lettem, vagy jobban mondva abba az irányba tendálódom, azt az utat választottam, hogy lélekből szeretném élni az életemet, és erre elkaptam a meghívást is. Ennek az az eredménye részben, hogy nem vagy alig érzem a testem. Tehát szó szerint fizikailag a fizikai testemet már nem érzem. A testemnek a érzékelésének körülbelül 2/3 azt elveszítettem, és ilyen 1/3 arányba vagy 1/3 részbe talán a régi énemhez, a régi testi földi anyagi énemhez viszonyítva, körülbelül a testemet ilyen 1/3 részben érzékelem. Gyakorlatilag a levegőt is könnyebben veszem. Tehát úgy képzeljétek el, hogy tehát mint amikor a Terminátor második részében Arnold Schwarzenegger körbevágta az alkarján a műbört, és lehúzta a fém csontváz, vagyis nem csontváz, mert nem csontból volt az, hanem fémből, a fémvázas alkarjáról lehúzta a műbört, és az alkarja, ami fémvázból volt, elkezdte mozgatni, és akkor mindenki így meghőkönyödve ámulta és bámulta az ott lévő szereplők, hogy hát ki is jött el mi hozzánk. Hát körülbelül majdnem ugyanígy szoktam én is nézni az én alkaromat, amikor mozgatom az ujjamat, és hangosan meg szoktam magamtól kérdezni, hogy mi ez? Tehát nem érzem a kezemet se, tehát nem érzem az öklömet, az ujjamat, a tenyeremet, ahogy fogok vele, vagy mozgatom, nem érzem azt, hogy mintha lenne kezem. Mozgatom az ujjamat, és megkérdezem magamtól, hogy mi ez? Mi ez? Mert eddig nem így volt. Amikor sétálok, jövök, megyek, járok, kelek, akkor nem érzem, hogy a talaj érinteni a talpamat. Amikor sétálok, gyaloglok, nem érzem, hogy fizikailag érintkezne a lábam, a talpam a talajjal. Tehát minthogyha nem is, nyilván tudom, hogy természetesen a földön járok, csak nem érzem a lábam és a föld vagy a talaj találkozását fizikailag egymással, amikor megyek, amikor sétálok. 2/3 részt elveszítettem a testem érzékelését. Nem érzem, ahogy mozgatom az ujjamat, a karomat, a kezemet. Levegőt is könnyebben veszem. Amikor Isten megbocsátotta a bűneimet, megszabadította a bűneim átkának a súlyától, akkor annyira könnyűvé vált a testem, minthogyha 2 zsák cementet vettek volna le a testemről. Az egyik zsák cementet a mellkasomról,
a másik zsák cementet pedig a lábam közül. Minthogyha levette volna Isten, és megszabadított volna fizikailag is ennyi tehertől, mert azóta fizikailag is ennyivel könnyebbnek érzem a testem. Tehát először a bűneim megbocsátásának eredményeként vett le egy zsák cementet a mellkasomról, majd a nemi vágyam elvételét követően vette le a második zsák cementet a lábam közül. Ennyivel könnyebbnek érzem magam, emberek, szó szerint fizikailag is. Tehát emberek, aki lélekben újjászületik, és a lelkük feltámad, azoknak az embereknek a testük egészséges lesz. De ezt mellékhatásként kapják meg. Tehát ez csak a mellékhatása. Tehát a újjászületett és lelkileg feltámadott embereknek maga az újjászületésnek a mellékhatása, az a test egészsége. És én egyáltalán nem a testemért csináltam én ezt, egyáltalán nem a testem miatt közelítettem gőzerővel Istenhez, mert meg akartam őt ismerni közelebbről. Igen, mindent megtettem annak érdekében, hogy közelítsek Isten felé. Új szövetséget is teljesen elolvastam már, az Ószövetséget még csak félig, és hallgatom a igazság szerető utitársaimnak a bizonyságait minden nap, és próbálok lélekben lenni. Álmodni nem nagyon szoktam, és azt az Úrra bízom, hogy ad-e nekem álmokat-e vagy sem, de szeretnék, és ezt a bizonyságot is most azért teszem, mert ezáltal is szeretnék közelebb kerülni Istenhez. Tudom, hogy Isten akarata azt, hogy legyek bizonyságtevő, mert megkérdeztem, hogy mit tegyek, mit csináljak. Először azt mondta, hogy olvasom a Bibliát, amikor elolvastam az Új Szövetséget, akkor is megkérdeztem Istentől, hogy mit tegyek, akkor pedig azt mondta, hogy legyek bizonyságtevő. És habár én nem akartam, és nem szerettem volna bizonyságtevő lenni, de akkor is, tehát muszáj, tudom, hogy az ő akarata az élő igazság, és azt kell követnem, és azt kell cselekednem, amit ő mond. Tehát a lélek feltámadása és a lélek újjászületése, amit csak egy ember ajándékba kaphat meg az atyától. Tehát Jézus Nikodémusnak is csak erre vonatkozóan annyit mondott, hogy ami embernek lehetetlen, az Istennek lehetséges. És igen, én azt mondom, hogy ezt, aki gőzerővel 100%-ban közelít Istenhez, ajándékban megkapja az atyától a lelkének a feltámadását és a lelkének az újjászületését, aminek a mellékhatása a testének az egészsége. Azt a mellékhatásként hozza magával. Teljesen mellékhatásként megkapjátok, emberek, olyan szinten a testetek egészségét, hogy gyakorlatilag nem is érzitek. Tehát minthogyha nem lenne. Hát ugye mikor fáj a tested? Mikor érzed igazán a testedet? Amikor fáj, ugye? És mikor fáj a tested? Amikor beteg vagy. És mikor beteg az ember? Amikor full testi. Amikor full anyagi, fizikai, testi gondolkodásban éli az életét. A következő olyan dolog, amiben Isten átformálta az életemet, hát még az elején nagyon határozottan, konkrétan és egyértelművé tette a számomra azt, hogy a hüvelyben nem járhat a dugattyúm. A hüvelyben nem járhat a dugattyúm. Nem csak 2 hétig vagy 2 hónapig, hanem a hátralévő örökké valóságig sem. Ez engem, de szerintem nem csak engem, hanem nagyon sok embert kőkeményen elválaszt a mennyországtól. A mennyek országától, Isten mennyei királyságától. Szerintem ez az egyik első és legfontosabb olyan dolog az, amit nagyon sok embert elválaszt a mennyek országától, mert ezáltal élik az emberek testben az életüket, ez tartja őket testiségben, és addig nem támadhat fel a lelkük. De ez egy jó dolog, igen, a testnek jó dolog, de a léleknek halál, emberek. Tehát a mennyben nincsen szex. Tehát hogyha itt a hüvelyben nem járhat a dugattyúm, akkor ne számít csak arra, hogy majd a mennyben az úgy lesz, mert biztos, hogy nem lesz úgy. És azok az emberek, akik ez szerint élik itt lent a földön az életüket, hát ne számítsanak arra, hogy a mennybe kerülnek, mert a mennyben ilyen nem történhet meg. A mennyben ilyen nincsen, és ez egy elbukásnak a következménye, ami szó szerint egy átok. De azok az emberek, akik megkérik, hogy kerüljenek a mennyek országába, adja meg nekik Isten azt, hogy a mennybe kerüljenek, azokat Isten átformálja még itt és most a földi életükben,
és méltónak teszi őket azzá, hogy a mennyek országába kerüljön a lelkük. Többek között ez azzal jár, hogy a hüvelyben nem járhat a dugattyú, és a paráznaságnak semmilyen más egyéb formája sem megengedett. Szóval sem maszturbálás, sem önkielégítés, semmilyen formája, de még a pornó és a szexképek nézegetése sem megengedett. Még az is démoni identitású, sajnos ezt kell, hogy mondjam. De Istent nem lehet átverni, Istent nem lehet becsapni, senkinek gondolja azt, hogy hát egy pici belefér, mert nem fér bele emberek, még egy pici szexképek nézegetéséhez sem fér bele, azt kell, hogy mondjam. Én nem állítom magamról azt, hogy szent vagyok, de Isten akarja azt, hogy az emberek szentek legyenek, és hogy megszentelődjenek. Ez kizárja, ez kicsukja azt, hogy bármiféle, a paráznaságnak bármilyenféle fajta formája is megengedett legyen, mert sajnos nem megengedett, azért mondom, hogy sajnos, mert a testnek az jó. A következő dolog, amiben Isten átformált engemet, az az, hogy a közvetlen környezetemben számomra közel álló emberek így lelkileg lemorzsolódtak rólam. Tehát számomra már azok az emberek, akik korábban fontosak voltak, azok így lényegtelenné váltak a számomra. Ez nyilván azért van, hogy ne emberekben akarjam én megtalálni az életemre vonatkozóan a megoldást. Többé már ne ragaszkodjak emberekhez, és többé semmilyen emberben ne lássam én azt, hogy az én életemnek a jelenje vagy a jövője, és bármiféle megoldáshoz tud vezetni, hogyha én X-hez, meg Y-hoz nagyon ragaszkodok. Tehát ilyen semlegessé, közömbössé váltak a közvetlen környezetemben lévő emberek, akikhez én korábban nagyon ragaszkodtam. Tehát, hogy ilyenek, hogy szülők, barátok, szomszéd, ismerősök, rokonok, de még a gyermekem is számomra már nem jelentett fontos tényezőt. Ezt tudom, hogy most nagyon sokaknál ki fogja verni a biztosítékot, de van egy ige, amit itt most szeretnék felolvasni és megosztani veletek. Ez az ige a Máté 10:37. Aki jobban szereti apját vagy anyját, mint engem, az nem méltó hozzám. Aki jobban szereti fiát vagy leányát, mint engem, az nem méltó hozzám. Tehát én a gyermekem, a fiam, aki 13 éves, és görög katolikus papnak készül, mert azt szeretne lenni, és amiben én minden erőmmel fogom támogatni őt. Én már többször közöltem vele, hogy nekem nem ő a legfontosabb az életemben, hanem Isten. És Istent én jobban szeretem, mint a gyermekemet, mint a fiamat. És erre a fiam azt válaszolta, hogy apuka, én is jobban szeretem Istent, és nekem is az első dolog az életemben Isten. És ez a lehető leghatalmasabb ajándék, amit én kaphattam Istentől, hogy a gyermekem ezt válaszolta. Ami még nagyon fontos, emberek, szeretném elmondani, hogy ezt lélekből kell érteni, lélekből kell érezni, és lélekből kell felfogni, lélekből kell kezelni. Tehát nem testileg, nem anyagilag, nem fizikailag. Ugyanis sajnos hallottam olyan történetet, olyan esetet, hogy volt olyan családapa, aki ezt az igét olyan szinten vette komolyan, hogy a gyermekeit kivitte a két város közé a határba, és az útszélére leállt, és kivette az autójukból a gyermekeit, kirakta az útszélére a gyermekeit, mert azt mondta nekik, hogy ő nem szereti jobban a fiát, vagy a leányát, mint az urat, és ezáltal lesz ő méltó Jézushoz, tehát én itt és most kiraklak benneteket az út szélére, ki a határba, azt csináltak, amit akartok, mehettek, szavaztok, én az Úrhoz ragaszkodok. Emberek, aki megmerészel ilyet tenni és ilyet csinálni, az még mindig testi, tehát az nem érti, hogy mit jelent az, hogy lélekből élni az életét, lélekből cselekedni, lélek szerint élni. Aki megmerészel tenni ilyet a saját gyermekeivel, vajon tényleg azt gondolja, hogy méltó az Úr szeretetére? Vajon tényleg azt gondolja, hogy ez kedves az Istennek, kedves az Úrnak, kedves Jézus Krisztus Urunknak? Hát biztos, hogy nem. Egyáltalán nem. Tehát
tényleg inkább ne olvassa senki a Bibliát, aki előtte nem fohászkodik Istenhez, és megkéri az ő szent lelkét, hogy töltekezzék be az ő lelkében, és adja az elméjének a tudomására, és világosítsa meg az elméjét azáltal, hogy megértse lélekből az Úrnak az igéjét. Mert aki ennek az igének a Máté 10.37 szerint ezt megcselekszi fizikailag a saját gyerekeivel, na az még mindig testi sajnos. Tehát a közvetlen közelemben lévő emberek, ők lelkileg morzsolódtak le rólam. Tehát én már Istenben találom meg a megoldást az életemre vonatkozóan mindenbe emberek. Első számú helyen kell, hogy szerepeljen Isten az életetekbe. Az a lehető legkedvesebb Istennek. Tehát mi emberek teremtmények vagyunk. Én teremtmény vagyok. A gyermekem is teremtmény. Most, hogyha két teremtmény egymást kezdi szeretni, vagy kedvelni, hát azok még mindig testiek, és még mindig távol vannak az Úrtól. De hogyha nekem, mint teremtménynek első helyen van a teremtő, és mondjuk a gyermekemnek is, aki teremtmény, őnek is első helyen van a teremtő, ez a lehető legkedvesebb Istennek, és mindent megad nektek, emberek, higgyétek el, mindenben, amiben szükségetek van, ő gondoskodik afelől. A következő megtapasztalásom abban, ahogyan Isten átformált engem, az az, hogy nem vagyok éhes. Tehát már nem kívánom az ételt, meg annyira a folyadékot sem. Tehát ilyen eltelik dél, vagy 1 óra, és még mindig nem vagyok éhes. És igen, szoktam enni, de hogy miért, azt nem tudom. Tehát ilyen megszokásból eszek. És amikor eszek, akkor mindig fel vagyok puffadva, mindig olyan teltnek érzem magam. Nem vagyok éhes. Nincs éhségérzetem. Tehát Isten szent lelke az, aki engemet éltet. A János 6.51-ben olvasható, hogy én vagyok az az élő kenyér, amely a mennyből szállt le. Ha valaki eszik ebből a kenyérből, élni fog örökké, mert az a kenyér, amelyet én adok a világ életéért, az az én testem. És amikor eszek, akkor utána nem, hogy jobban érezném magam, hanem utána még, minthogyha igen, tehát rosszabbul lennék, rosszabbul érezném magam testileg, mert sajnos az igazság az az, hogy az élelmiszer, tehát az, amit megeszünk, meg megiszunk, az is a testünket táplálja, nem a lelkünket. Tehát az élelmiszer is a lelkünk ellen van. Jézus erre csak annyit mondott, hogy legyetek mértékletesek. Hát igen, sajnos ezt még nekem is tanulnom kellene, hogy mondjuk étkezésemben hogyan legyek mértékletes, mert hát hogyha eszek akkor, amikor nem vagyok éhes, nincs is éhségérzetem, délután 1 órakor még nem ettem semmit, és nem is vagyok éhes, és hogyha eszek, hát sajnos ez azt jelenti, hogy nem vagyok mértékletes. Nem kellene még akkor sem ennem, vagy keveset. Tehát sok ember sajnos azt hiszi, hogy hogyha bőségben él itt a földön, és minden földi jóval meg van áldva, azt akarja az Isten akarata, és hogy akkor van neki jó élete. Nem azt mondom, hogy legyen mindenki szegény, én nem erre céloztam, hanem az, hogy amire szükséged van, azt megkapod Istentől, de nem a vágyaidat, a vágyaid ne legyenek, a vágyaidat vegye el Isten, egy vágyad legyen meg, egy vágyadat tartson meg Isten azt, hogy őre vágyj. És hogyha minden túlnyomó többségben, túlságosan is az ember gazdagságban, bőségben, jólétben és jó módban él itt a földön, az még mindig azt jelenti, hogy testben él, az ő testének él, fizikailag itt ebben az anyagi világban tartja az ő bősége. Mert hát ugye itt akarja berengedezkedni magának a mennyországot, a mennyek országát, azt akarja, hogy az itt legyen meg. Tehát higgyétek el, hogy elengedő az minden embernek, ha megadatik az, amire szüksége van. És hát a következő megtapasztalásom az, hogy hogyan formált át Isten, az az, hogy nem félek a haláltól. Tehát én már egyáltalán nem félek a haláltól. Mi lesz akkor, hogyha meghalok? Mi lesz velem? Vagy hová kerülök? Hát ugye én már megkértem, hogy hová kerüljek a mennyek országába,
és ahhoz, hogy méltó legyek, ahhoz ő már átkezdett formálni fokozatosan, hogy bebocsájtást nyerhessek oda, és emberek, azt kell mondjam, hogy ez a földi életünk, az, hogy a lelkünk itt van ebbe az emberi testbe, ez nem valóság. Tehát nem ez a valóság. Tehát ez múlandó. Tehát hogyan legyen ez a valóság, mikor, ha akarod, ha nem, akkor is múlandó. Tehát hogyan legyen ez a valóság, amikor, ha nem akarod, akkor úgy is leengednek 2 méter mélyre a földbe, és úgy is rád fogják lapátolni a földet. Akkor miért akarod itt megteremteni a mennyországot, itt a földön, ebben a földi életedbe? Meg tud annyira tisztítani Isten az ő szent lelke által a te lelkedben, hogy ne féljél attól, ami ezután következni fog. Tehát igazándiból nem, hogy nem félek a haláltól, hanem én már vágyok arra, hogy átmenjek a mennyek országára. Tehát én már várom azt, hogy mikor hagyom itt ezt a földi létet, ami gyakorlatilag mocsok. Hát valljuk be őszintén. Tehát itt ez tényleg a bűnteste, ez az emberi test, amiben vagyunk. És akkor, amikor Isten szent lelke szól az én lelkemben, emberek, az tényleg szó szerint szent. Érzi az én lelkem, hogy maga a megtestesült szent lélek, szent módon szól az én lelkemben, és hallom a hangját, az valami nagyon-nagyon felemelően fenomenális érzés, és érzi a lelkem, hogy az az út, az az élet, és az az igazság, és az egy sokkal valóságosabb és igazságosabb létforma, mint az, ami itt van a földön, akkor miért ne vágyjak oda? Tehát én már azt várom, és azt arra vágyok, hogy oda kerüljek ő hozzá, ő melléje, és hogy az ő kezébe rakjam le a lelkem. De ő nem akarja még azt, hogy én most oda kerüljek, mert ennek megvan az ideje. Azt kértem imádságban, hogy Istenem, mutasd meg nekem a te igazságod, mutasd meg nekem a mennyek országát, és mutasd meg nekem a te mennyei királyságodat. Legyen így most, köszönöm, ámen. És abban a pillanatban megszólalt bennem Isten szent lelke, és azt mondta, azt most még nem mutatom meg neked, mert annak még nem jött el az ideje. Majd, ha eljön annak az ideje, akkor majd megmutatom neked. De ne aggódj, mert szeretlek. Ezt mondta nekem Isten szent lelke. Szó szerint, emberek, ne aggódj, mert szeretlek. Maga Isten szent lelke mondta nekem azt, hogy ne aggódj, mert szeretlek. Akkor ne vágyjak el hozzá. De öngyilkos nem leszek, tehát senki ne legyen öngyilkos, mert minden öngyilkos a pokolra kerül. Tehát az öngyilkosság az semmire nem megoldás. Aztán az történt, hogy megmakocsoltam magam, és nem fogadtam szót Isten szent lelkének. Továbbra is ezt követően többször azt kértem tőle, hogy mutassa meg nekem a mennyek országát, az ő mennyei királyságát, és vigyen el engemet oda, és mutassa meg nekem. Na, ekkor az történt, hogy megdorgált engem, és azt mondta, hogy Feri, nem érted? Akkor meg kell, hogy halljál, ahhoz, hogy én elvigyelek oda, és megláthasd azt. De én nem akarom azt, hogy te itt és most meghalj, mert máshogy nem láthatom meg, csak akkor, ha ezt a emberi testet én itt hagyom. Úgyhogy meglettem dorgálva. És a János evangéliumában, a Jézus Krisztus Urunk főpapi imádságában Jézus azt mondja az atyához, ez a János 17:15-től olvasható. Nem azt kérem, hogy vedd ki őket a világból, hanem hogy őrizd meg őket a gonosztól. Nem a világból valók, mint ahogy én sem vagyok a világból való. Szenteld meg őket az igazsággal, a te igéd igazság. Ahogyan engem elküldtél a világba, én is elküldtem őket a világba. Én őértük oda szentelem magamat, hogy ők is megszentelődjenek az igazsággal. Jelenések könyvének 2. részének 10. része. Ne félj attól, amit el fog szenvedni. Íme az ördög börtönbe fog vetni közületek némelyeket, hogy próbát álljatok ki, és nyomorúságotok lesz 10 napig, légy hű mind halálig,
és neked adom az élet koronáját. Akinek van a füle, hallja meg, amit a lélek mond a gyülekezetnek. Aki győz, annak nem árt a második halál. Az első halál az akkor van, amikor a testedből átmész a lelkedbe, tehát átjössz egy másik oldalra. Nem testileg éled az életedet, hanem lelkileg kezded el tovább folytatni itt a földön az életedet. Lélekből éled az életedet, minden tekintetben, emberek. És Isten átformál, és azok, amelyeket most elmondtam, erre számíthattok, hogy ezek a dolgok meg fognak történni, ez Isten akarata. Aki aláveti magát Isten akaratának, azt Isten átformálja az ő akarata szerint. Tehát a testetek először meg kell, hogy halljon a lelketeknek, a lelketekért, utána fog eljönni a második halál, de annak már nem fog megártani a második halál. És a Matrix filmnek az első része az egy nagyon jó film szerintem, de csak az első része. Mindenkinek ajánlom, hogy nézze meg, mert az egy nagyon jó ébresztő film. Nem tanítófilm, annak kevés, hogy tanítófilm legyen, de az egy ébresztő film. Piros kapszula, kék kapszula, melyiket választod? Az egyik a testiség, ami a halálba visz, a másik a lelkiség, ami az örök életre visz. És mivel ez a világ, ami egészen egyszerűen beáramlik a szemgolyódon keresztül, és amit te látsz fizikailag a szemeden keresztül, ez nem a valóság, emberek, nem ez a valóság. Ez az élet itt a Földön nekünk arra való, hogy meg legyünk szitálva, meg legyünk rostálva. Birkák jobbra, kecskék balra, búza jobbra, konkoly balra. Egészen egyszerűen itt mi a Földön szó szerint a pokol és a menny között vagyunk félúton. És ebben a világban Isten már legyőzte a sátánt. Nekünk van szabad akaratunk, hogy kit választunk, kihez tartozunk, hova szeretnénk menni. A szabad akaratunkat is Isten, úgy mondom, tiszteletben tartja. Ő nem fogja ráerőszakolni saját magát, ő nem fog mindenáron mindenkit a mennyek országába hívni. Mindenkinek addig van ideje gőzerővel közelíteni Istenhez mindenáron, amíg a szíve dobog a mellkasában, mert addig van ideje. Tehát tovább nem. Tehát, hogyha ez az idő erre nem elég, ami adatot, akkor innestől kezdve már nincs több idő. Erre már nem lesz több lehetősége senkinek sem. És hogyha alávetitek magatokat Isten akaratának, már itt a Földön elkezdődik a mennyek országa számotokra, és ez már most itt olyan emberek, mint egy fantasztikus filmben lennétek, komolyan mondom. Átjöttetek egy másik oldalra, már egy másik oldalon vagytok. És köszönöm, hogy meghallgattátok ezt a felvételt. Ezt igazából azoknak szánom, akik meghozzák szabad akaratokból azt a döntést, hogy közelítenek Istenhez. Higgyétek el, Isten ki fogja nyilvánítani számotokra az ő jelenlétét az életetekben, és meg fog hívni titeket az ő mennyei királyságába. Isten áldjon mindenkit, és Krisztus beszéde lakozzon mindenkiben gazdagon. Sziasztok!